Yuki, style. Oké, oké. Igen. Segíts föl. Hey. Gyere. Nekem átfogod keresni, jó? Gyere, várjál, Yugi. Várjál, öblös ki, gyere. A vére költözőben, nincs nyelven, fogad egy kicsit elbőtet. Jó vagy, tudtam, hogy helyett, hogy kicsit minden rendben van? Megint a labdával. Jön a beadás, lopta az ember! Hát ez 11-es volt! Gera állítja le a labdát a büntetőre. 57. perc. Na gyerünk Zolikán, be kell ezt rúgni. Bent van! 3-1 Magyarországnak! Hát ez óriási. Óriási. És ebben a pillanatban a játékvezető lefújja a mérkőzést. Világbajnoki selejtezőn Magyarország-Törökország 3-1, és egy olyan magyar válogatottat láttunk, amit már régen, és lehet valóban örülni mindenkinek, hiszen ennek a csapatnak volt tartása, ennek a csapatnak volt hite. Nem vehetsz fel! Menjenek körbe! Gyerekem, úgy mondom, az köszi van, mert... 10 játékos. És 8-4-es csapatban is a... Én nem értem. Hát csak ilyen 4-en vagyunk. Próbáljuk egy olyan futballt produkálni, hogy ez mi értünk, és nem amihez az ellenfél felfokozott hangulata, akkor fogjuk tudni ezt a mérkőzést megnyerni. Ebbe kezded a bólya mellett lassú futással, kicsit fölpörgeted és szép lassan kijössz belőle saját magadnak, nem én indítok. Ennyi csak, igen. Már vissza kocogsz. Nagyon gyors, jó? Szerintem egy óvatosabb, döntetlen körüli játékra törekszenek ők elsősorban, de erről szól az összes eredményük, hiszen a hollandokon kívül más nem is tudott nekik gólt rúgni. Nagyon ritkán megtették azt, hogy letámadtak, és fölállt a 3 támadó, és a 4-jel szemben itt már nyilván ne hozzuk ki a labdát című történet, és próbáltak visszatámadni, de az esetek döntő többségében, még ha így is kezdtek, azért az esetek döntő többségében ez a 4-5-1-es védekezési felállást választották. Nem tudok semmi. Jó még! Igen, kap! És most készít. Elmegy! És végre! Nagyszerű! Nyilvánvalóan ide ebbe a sűrűségbe már nem érdemes rágyorsítgatni, sokkal inkább kell majd támadnunk azokat a szélső területeket, ahol sokkal inkább tudunk mögéjük kerülni, mint itt a belsőbe, kivéve azt a lehetőséget, amikor tudatosan kreálunk egy üres területet. De nem olyan képességűek, mint amit mi föl tudunk vonultatni a saját támadó harmadunkban. Abban mi lényegesen jobb futballisták vagyunk.
Tehát ezt szeretném egy kicsit megértetni veletek. Itt vagyok. A második fél időben hatan mentek fejelni? Igen, 0-1-nél. A Limpinek a fejét próbáld meg eltalálni. Még egyszer mondom, van kétszer, egy oda meg egy vissza, de a rugó számára is. És keményen oda nyomja az Ákos mögé. Figyelj! Figyelj! Menj! Támadj a labdát! Szép volt, Peti. Hala Balázs! Hala Balázs! Irány találtam. Az már jó? Az már jó neked. Az már jó. Ha megy, irányt talál. Mi van, Töki? Te nem jössz focizni? Dehogy nem menne. Kell a segítség. Focizzatok egy jót, holnap szurkolunk, értetek? Köszönjük szépen! Hajrá! Hala! Szavasz! Sziasztok! Sziasztok! Na! Jó van. Ugye jelentődik el? Úgy, hogy Adj meg! Nincs ki az Ákos! Lehagytottak! Következő célpont. zsákot. Az meg egyből megy, hallod? Tessék, Laciba! Óriási a testviselet. Semmi baj nem lehet, látod? Mondtam én. Semmi baj nem lehet. Az, de tényleg itt lesz. Nem adta föl. Nagyon jó! Ott van, basszeg! Tetted! Nyertünk! Ádi, amit akarsz, neked legyen egy. Persze, hát egy. Ne próbálj megdumálni, akkor menj az állás. Nézd vissza! Ezt most könyörgöm, nézd vissza, hogy hol pattad a labda. Nézd vissza, A vonalon belül? A vonalon belül? Igen, és most mit mondasz? Kérdezem én. Most Kérdezem. Kint van, így van, kint van. Akkor jó, 2-0-2. Na, ennyi. Hova mész? Hát most ez... Kiesett az üvegen, kiesett az üvegen, nézzük vissza. És így elhagyott a labdától. De az most ez megmagyarázza, hogy ez nem korrekt. Tehát feladod? Föl, te nyertél. Merjétek énekelni a himnusz, vállaljátok magatokat. A kijáratban már harsogjátok túl őket, itthon vagytok. Srácok, nem a spanyol vagy a német válogatott az ellenfél, másképp fogalmaznék. Ez a csapat olyan képességű nagyjából, amilyenek mi vagyunk. Tehát nekünk hazai pályán igenis komoly esélyünk van, csak ennek érdekében rengeteget kell vállalnotok. Segítsétek egymást, kapaszkodjatok össze, minden egyes pillanatban, Gyere! Amit már előbb is elmondtam, tényleg a törökök elleni mérkőzés után az az érzés, amit átéreztünk, az az öröm, az a boldogság. Ezért dolgozunk ma. De hogyha nem sikerül nyerni, a döntetlennél rosszabb eredmény nem jöhet ki belőle. Gyerünk, srácok, hallják! Magyar-román mérkőzés. Együtt kell lenni és keményen, kőkeményen. Nem adhatjuk ki a kezünkből. Ez a gyerekek, én! Gyerünk ki, tovább! Ez a 7-es gyerek, ez a Dárnyéki. Jó volt a csávó. Ne rohangálj ki a mellé, ott legyél középen. Meg kell, hogy legyen egy millióban. Ezt nem tudjuk elbukni, bazd meg. Nem tudok mit csinálni. Segíteni akartok játszásba, meg mégis azt mondjuk, hogy rúgjuk előre. Akkor vagy előre rúgjuk, vagy akkor szépen. Ha előre rúgjuk, akkor ott volt a kezedben a labda. Igen. Tudod? Akkor mondd, hogy menjek följön, és akkor utána. Ez a jobb oldali támadójuk, ez a Torzse, ez
ez a kényszerítőt keresi időnként, és hogyha Tamás nem ér oda neki a kényszerítővel, neked kell ott lekeresztetni, hogy ki is engedted itt volt a utolsó negyed órában, hogy ilyen lehetőség. Kádi, arra figyelj, ha tudsz üldözni ez a torzséval, akkor az nagyon jó, csak a kényszerítőjében ne rohanjál. De viszont a blokkolások, a beadások az egyszer volt, amikor közelebb lett volna menni. Mondod, hogy ennyi? Oké. Azért akartam, hogy a tiéd, mert te voltál szemből, így oldalra, nekem teljesen mögöttem volt. De viszont ő csak megfelelő, tudja hozni, de viszont kifelé. Srácok, még egy. És nem, hogy tényleg, sokan mindenki akar segíteni, mindenki beszél, az sem. Gyerekek, nagyon nagy dolog lenne. Gyerünk. Nem egy spanyol vagy német csapat, gyerekek. Jó, iparosok, nagyon jó futballisták, de ez nem egy verhetetlen 11, ezt nektek éreznetek kell. Na gyerünk! Gyerünk! Valahogy ki kéne tornázni Mutu büntetőjét. És nincs meg. Jó irányba ment Király, de Mutu belőtte. Úgyhogy 1-1. Egyenlítenek a románok. Gyerünk Balázs, be kell rúgni. Óriási lehetőség előtt a magyar válogatott. 71. perc. Zsuzsák. Gól! 2-1 Magyarországnak, ez az, gyerekek! 26. percében. Balázs egészen kijön ünnepelni ide a kispadhoz. Jól van, srácok! Nem esett össze a csapat. 3 perc. Ennyit kell még valahogy kibírni. Kapott gól nélkül, és akkor megvan a győzelem Románia ellen is. Valahogy a középpályán kéne most megtartanunk a labdát, hogy nem mindig azzal teljen el ez a hátralévő néhány másodperc, hogy mi védekezünk, és a románok támadnak. Jaj, nem hiszem el! 92. perc, hát ez nem igaz. Jaj, a mindenit nem bírtuk ki, kapott gól nélkül sajnos, és Kipcsú, aki csereként állt be, ő lőtte be a románok egyenlítő gólját. Hát ennél bosszantóbb dolgot nem tudok elképzelni. 93. percben gólt kapni, hát ez nem igaz. És ebben a pillanatban le is fújja egyébként Wolfgang Stark. Hát a játékosok, a magyar játékosok csak néznek le a földre, és van, aki a fejét fogja. Az utolsó pillanatokban kapott góllal egyenlít Románia. Ez most még nem érdemlik meg. Hát az egyiket sem. De most mit tud csinálni ilyen a futball? Kint megvenni kell csinálni, vagy visszakapják. Kint megvenni, vagy visszakapják. Ezek jobbak vagyunk. Miért nem élünk a lehetőséggel? Miért nem élünk, és most nem negatívosod, de miért nem élünk a lehetőséggel? Mindig majd megverjük. Teljesen máshogy érzünk, csak most elmész 3-ba, meg nyersz kedden. Meg kikapnak a hollandok ellen. Persze, hogy negatívan, de hát, vagy pozitívan. De hát éljünk már egyszer lehetőséggel. A svédek ugyanígy kapunk ki a 100. percben. Miért nem tudunk azt az 1 percet kirúgni a kurva anyjába a stadionból? Nálunk van a labda. Persze mindenki hibázik. De miért nem tudjuk kirúgni végre egyszer? 94-ben. Mit akarunk még, hogy passzolgatni középen? Nem jövőre verjük meg őket. Persze, hogy gyengék.
középen, gyerekek! Hát alig kezdődik el a mérkőzés, és oda ajándékozunk a románoknak egy gólt. Janmák csavarja be, Van Persie, gól! Van Persie tökéletesen találta el a labdát, vezet Hollandia 1-0 arányban. A románok támadnak, Marika visszakínálja egy lövést messziről, 2-0 Romániának, Pincili a gólszerző. Hát gyerekek, ha nem lépünk oda, akkor mit várunk? Ezt így nem lehet játszani, ezt a játékot, na. Robben még, vigyázni kell, mert a ballábára helyezte a labdát. Egy lágy beívelés, Korcsmár mit húzott ki? 3-0. Korcsmár ugyan kihúzta, de hát Lenz mellett megint nem volt senki. Lenz fut versenyt Guzmicsal. Guzmics. Ott a sarkazás, Robben. Van Persie 4. Szétszednek minket. Semmi gond. Egész vagy, nyugodtan, nyugodtan. Hát srácok, ala nehéz mit mondanom. Tehát, ha ezek a játékosok átveszik a labdát, és nem tudunk ütközni az átvétel pillanatában, akkor sajnos megcsinálják azokat a történéseket, amit most megcsináltak. Tehát az, hogy átvegye a Van Persie és 10 méterre vagy 5 méterre vagyunk tőle, ez sajnos nem fér bele. Nevetséges történeteket kell mondanom, hogy ez nem fordulhat elő Zsolti. Leveszitek az ellenfélnek, ahelyett, hogy 16-oson belül picsán rúgnám. Hát de ha ollózod, akkor ki tudod rúgni. El kell indítani a mozgást. Tehát volt időszak, ez az első 30 perce volt inkább jelentő. Tehát többet mozogjatok akkor, amikor megkapják a Balázsék a labdát, vagy amikor megkapják a Voljék a labdát. Az egyiknek a kombinációs játékban meg kell érni, a másiknak, ha visszakapja a Vili a labdát, akkor a rövidre meg kell érkezni. Megpróbálom egy picit a középpályás védekezéssel megerősíteni ezt a dolgot. A Tamás helyére az Ákos beviszem, hogy masszívabb legyen. Hát most egy 8-asban nem akarok beleszaladni ebből, meg megnyerni a mérkőzést nagyon nem tudjuk. Viszont marad tisztességesen le kéne hozni ezt a mérkőzést. 45 perc maradt, srácok. Egy pontrugásból meg lehet rúgni az első gólt, és onnantól kezdve elbizonytalannak, és meg lehet a lehetőség arra, hogy legalább egy pontot mentsünk. Én abszolút nem adnám föl, én nagyon remélem, hogy egyiknek sem érzi úgy, de ez a lehetőség még bőven benne van, egy viszonylag gyorsan megszerzett gól kapcsán. De ha nem az utolsó 5 percben is forgattak már meg BL döntőt, ha emlékeztetlek, talán elfogadjátok tőlem. Jó, erről ennyi. Tessék tökös módjára most kimenni, és nem föladni a mérkőzést, mert annak aztán nagyon súlyos következménye lehet, úgyhogy azt a fajta becsúszva, nem is tudom, talán a Tamás csúszott be most a végén. Basszátok meg, hát egy ilyen, ennyit szórakoznak velünk, ne haragudjatok, hát sértődöttségből is oda megyek, az földöntő. Kiszolgáljuk. Nincs más mondani való, gyerekek, emelt fejjel kell lemennünk a pályáról, annak érdekében pedig mindenkinek föl kell vállalni azt a pluszt, amivel meg lehet fordítani egy ilyen mérkőzést. Gyerünk, gyerekek, 45 perc. Tisztességet csináljuk meg. Gyerünk, srácok, hát ki lehet javítani, bőven.
Gyerünk, Ricsi, összekezdheted magatokat, nincs mesé. De nem tudok három. Nem tudom, hogy most nem Ha ki kell emelni, az egy más történet. Gyerünk, srácok, idő van, az első percben már egy magasabb fordulatszámot. Zsuzsák tehát a 11-essel, most legalább belövi, legalább nem lesz 0 a vége. 4-1 tehát Zsuzsák Balázs 11-es góljával. Strootman. Robert keresi, Robban lefejeli a labdát, Van Persie. 5-1. A játékvezető tehát lefújja a találkozót. Románia 3-0-ra megverte Magyarországot, és itt épp olvasok az interneten egy kommentet. Ki lehet kapni 3-0-ra bárkitől, de így nem. A végeredmény tehát Amsterdamban Hollandia, Magyarország 8-1. The last game. No, it's very sad now. No. It's my fault. Yes, it's your. Yes, absolutely. Your team. Okay. Thank you so much. Good luck. Ahogy lendítek, te már sprintbe mész oda, meg te is. Oda fogja adni. Háttal. Labdaszerzés. Labda megvan, célszemély, lekészítem. Stibi, Krisztián, vakon sprintbe megyek, amit ott csináltunk. Labdaszerzés föl, és megyek területbe. Jó? Itt is ugyanúgy. Megyek területbe. Ott van védekező középpályás, ott a védelem. Az a dolguk, ha baj van, akkor eltöröm a játékot.
Fejelek Ádám, bravo! És ott vagyok, megállítom! Jó, semmi gond, előfordul. Mi történik ilyenkor? Ség, és egyből mindenki addig sprintel, amíg nem kerül a labda mögé. Kemény passz, lekészítem a Tőzsér, Dzsudzsák vagy a Roli, és abból indulunk. Gondolkozzatok egy kicsit. Itt vagytok kisjátékon, gondolkodok egyet, és berakjátok oda a lukba. Nem lehet, olyan nincsen. Megyünk, megpusztuk az ellenfelet, és abból befejezzük az akciót. Türelem, és akkor megvan az a pillanat, az a jel. Meg tudja venni. Hát meg tudja venni sprintbe, mert itt a hely. Ez a jel, erre indulunk. Na még egyszer, nézzük meg. Nos, jó. Azt nem tudom elhinni, adott. Este lesz egy kis húzat. Ez mi? Vihetem magammal? Áldj, nincs kell számolni. Mi ez? Nyomás van. Azért van nyomás, mert tényleg nyerni kell. Ezt föl kell dolgozni. De most nincs ez a mesélés, hogy így, meg úgy, meg amúgy. Nyerni jöttünk, és nyerni is fogunk. Mi az, amiket erősített? Ugye a csapategység, ugye mindig együtt mozogtunk, mindenki betartotta a taktikai koncepciót, a taktikai fegyelem, ezek a dolgok, amik minket erősítettek, igaz? Áttolódunk, megjáratjuk a labdát, nem is gondolkozom, megyek a túloldalra. Egy kicsit megtartom a labdát, egy kicsit megfuttatom őket, és itt hátul ne totojázunk, ne keressük a megoldást. Jön a labda, veszem, ha nem látom, hogy mi lesz belőle, akkor teszem tovább. Folyamatosan húzom az ellenfelet. Ez egy kicsit kézilabda, egy kicsit futszál, de csak így tudunk előrefelé játszani. Mikor jön a labda, már tudom, hogy mit akarok vele csinálni, mert máskor az kényelmes az ellenfél, nem tudod kifárasztani. Ha megfutatod jobbra, balra, jobbra, még egyszer balra, úgyis elcsúsznak, és akkor jön a fölpassz, azt már ki kell tudni szúrni időben. Ha valaki megveszi igazit, ott már nem lesz passz. Onnan indul az egész labdarúgás. Ahogy a kapus kiveri a labda, ahogy a 4 játékos járatja, milyen sebességgel, kemény passzokkal. Az más, hogyha vezetünk 2-0-ra, és akkor kicsit vártok, megint megjátszod a kapus, visszalépsz, eldugod a labdát. De amíg 0-0 van, nyerni akarunk, kemény passzokkal megyünk egyik oldalról a másikról, és belépek, akkor lesz valami, hogy kialakul valami. Ha nem, rálépek, és megint passzolok. Az öltözőben megint nem szeretnék olyan játékost látni, aki koncentrál. Maradjatok lazák. A bemelegítéstől beépítsétek föl magatokat, örülnék neki, hogyha bejönne az e-mail és azt mondaná, hogy ilyen faszák vagyunk. Ha nem vagyunk olyan, az se baj, jó? De az öltözőben nem akarok ilyen agyon koncentrált embereket látni. Akkor kell koncentrálni, amikor kimész a folyosón, fütyül a játékhoz, és az első párharc, az elsőt oda csapok. A magyaroknak ritkán van ilyen szansz a kezükben. Hatalmas szansz van a kezünkben. Ezt most föl kell tudni dolgozni. Ezt úgy lehet földolgozni, hogy átalakítom, és agresszív vagyok. Agresszív vagyok, együtt dolgozok, szervezetten dolgozok, és akkor ami minket erősített, igaz? Ezeket összerakjuk, megnyerjük a meccset. Van még valami? Mentális erő, meg ebből adódik, gyerekek, ebből, amit itt összeraktatok. Ez a tiétek, ezt vigyétek el magatokkal most az öltözőbe, ki a pályára, és remélem, hogy a repülőn akkor tudunk ünnepelni. Hajrá! Türelem, jó? Türelem, nem belemegyünk a késbe, türelem, és amikor megvan a labda, akkor váltunk. Gyerünk, srácok! Várva!
Keményen, keményen. Együtt. Az elejétől kezdve. Figyeljünk oda. Van már itt? Ott könnyebb érezni. Figyelj, nekünk fognak ugrani, legyél rá kész. Gyere. Lassítsd a játékot az elején. Első párharcok, mindenki, gyere! Ki a szélére, mert a labda az elején letámadnak oda. Most a pirosba játszunk azért. Gyere. Bocsi? Mehetünk? Gyerünk, Borán. Srácok, kurva sokat dolgoztunk azért, hogy ekkora bizalom van. Hatalmas bizalom van az egész országban. Nehogy már ezek a görögök valamit is csináljanak. Kimegyünk és az első párharcot megnyerjük. És az egész meccset megnyerjük. Gyerünk, gyerekek! Szóljon nálunk van. Jó. Most nálunk van, megszereztük. Fejpárbajavatot megnyerni. Jó, menjél. Jó fejjel, Fiola húzza, le sem volt Stieber. Rúgjátok el most. Rúgj el, Gabi. Azaz. Stieber passzigálta hátulról. Úgy van. Ott a Gera. Húzódnak most a görögök, de a saját térfelé. Gyere, Zoli, csináld meg, de nincs belül senki. Atanasiadis. Nincs. Leo elkíséri Atanasiadist. Hát oda nem megy senki. És nézd meg, megfutnak. Oda nézd, milyen meleg. Egy kicsit mélynek tűnik, és Kármez is le is húzza. Jó. És még Az meg honnan szedte ki. A játékvezető hiába pattant el a labda. És nem is fújta le, de. Nem volt bent egyébként. Juhász kiütötte. Priskin tartja meg a labdát. Tőzsér be középre. Nagyon jól Stieber, Gera. Üres a jobb oldalon Fiola. Érkezik is Fiolának a labda. Fiola teszi középre, megpattan egy védőn. Még ott ez jó volt, ahogy bekanyaraszta Stieber középre, aztán ez a fejes. Bizony, ez sem volt rossz. Hradecki bravúrja Gera fejesénél. Jön befelé a labda, Szalai, ez mintha kezezés lett volna. Még egy lövés, kipattan, és egy újabb próbálkozás, Hradecki védi. Zsuzsák tolja meg, és lőheti is akár Hradecki. Így is van, letelt a 45 perc. Finnország, Magyarország 0-0. Az első félidő elején a magyar válogatott jobban játszott, helyzeteket dolgozott ki. Miután nem rúgtunk gólt, a döntetlen mondhatjuk igazságosnak, de a magyar csapat eddig többet tett a győzelemért. Meg vagytok? Akkor csücs, ide erre az oldalra mindenki. Ami fontos, ugyanezt a koncentrációt tartani. Ne én szóljak be, Ákos, hol vagy? Ott a végén, mert ugye van egy bedobás, visszamegyünk. Egymással Danival folyamatosan éltessük. Tudom, hogy kemény munka, de meg lesz a gyümölcse. Jó? Ugyanez a fegyelem megvolt, top mérkőzés megvolt az a 2-3 szansz, gyerekek. Nekik nem volt meg. Jó? Leo, odafigyelsz, amire srácok oda kell figyelni. Az elején is úgy kezdték, hogy 3-as lánc és kiállt a két szélső. Azt ki kell szúrjátok, én nem tudok onnan örökkébe kiabálni. Akkor a 4-es lánc tolódik, a kicsi visszasegít, vagy a Zsuzsi visszasegít. Amikor megint 4-es lánccal nyitnak, akkor az, amit megbeszéltünk. Kell lássa 3-as lánc, bejebb megy a Stibi, Balázs, 4-es lánc tolódik. Értitek, amit mondok? Gerzson, nem kell mindig egészen áttolódni, ha meghúznak minket, már nem jössz oda túloldalra, kifutod az agyadat. Kétszer átjöttél, az Ádám is meg te is átjöttek mind a ketten egészen erre az oldalra, ide. Egészen ne tolódjál át, azért közelebb a táj, jó? Mert jön egy passz, meghúznak minket, és elfáradsz. Az Ádám is csinált egyszer ilyet, lefutó, megcsinálta, de elmegy az energia. Ott elő kell az energia. Jó? Valakinek valami problémája belülről, hogy valamit látott, valamit érez, ami nem jó? Fali, a 8-as jön mindig a jobb oldalra, 3-nak 2-t akarják csinálni. Széthúznak, de azt hagyjuk el, hagyja, átveszi a vonalnál, aztán nem tudja csinálni. Nem akar, ott van, kijön a két alsó, a kicsi, a jobb hátvéd, meg akkor 8-as kijön, és akkor 3-2-ben akarják csinálni. Vagy élvek oda-vissza, vagy a nem akarok a Dani. A Dani nem menjen nem megyek oda ki. Nem, mert a kisgyerek, aki játszik szélen, az meg benn marad. És én át akarok tolódni, de a másik csatárgyerek az meg jön a hátulról.
Szóval az nehéz nekem oda kimennem, mert általában ugye a belső védőnek kéne, hogyha ott marad a kicsi. Na véget széd a tábláz, mondjátok én, mit mondtok? Jobb szélső, aki játszik, az állandóan benn van. Jobb szélső. Várja most. Nem olyan megy bejön. Nem, a zöld nem. Zöld az ellenfél. Ez is megy feljebb, ez ide Jobb hátvéd, és így marad. így van, sokszor. Hát akkor Dani, el kell jönni. Jó, én mondom, én kimegyek, csak ide nem megyek. Egész ki nem menj, valamennyire hagyd, de ne hagyja be. Nyomással le tudja jól beadni, jó? Tehát olyan közel. Viszont Ákos, akkor én vagyok a stopper. Tehát én megyek ott az elején. Hol vagy Ákos? Jó? De olyan sokat nem volt, az egyszer-kétszer volt. Most? Ott veszi fel a Kone, 8-as oda megy. Meg voltunk, csak én nem akarok nagyon kimenni középről. Menjél ki, Ákos, te vagy akkor a védelem előtt. Jó? Ugyanezt, srácok, fújjatok egyet, kimegyünk, és türelem. Meg lesz nehogy valaki el akarja támadni magát. Majd ők kijönnek. Elmegy 20 perc, ha 0-0-ban kijönnek. Büntetünk egyet, csak legyen ott a fejetek, és büntetünk még egyet. Jó? Koncentráljatok. Gyerünk. Azt nézd meg, figyelj, látod? Most látod? Érted? Hát mondom, mit látsz? Hát bazd meg, mi senki nem néz. Fityó, és akkor most mi? Fityó, de oda be kell menni, ahogy be van oda rajzolva, oda be kell menni, és a Leo ott marad. Tehát neked akkor be kell menni. Tehát erre figyeljetek. Tehát ugye oda kell még egy ember, úgy oda föl is van rajzolva. Roli, szabadrugásnál az utolsó ember a hosszún az általában szabadon áll. Figyeljetek! A 4-es legutolsó emberként teljesen üres. Ott valami pontrugás, legyen meg az oda be kell menni. Igen, ők rúgták, amit a túloldalra átrúgtak, a 4-es, az teljesen üresen ment. Igen, van az. Ezt állítsd meg, nincs itt az Ádám? Erre figyelj. Itt korán indítod el a és ahogy kezdődik a fő, megint az első pár, az első 10 percben nem voltunk benne a meccsben. Most legyünk benne. Oda kérd be. Ébren vagyunk, folyamatosan, így ahogy eddig, akkor nem lesz semmi gond. Nem volt helyzetük. De csak így működik. Nehogy valaki is azt gondolja, hogy egy fél méterre kevesebbet lépek. Elkezdődött a meccs, azt hittük, megnyertük a meccset. Nem nyertük meg a meccset, utána beültünk egy kicsit. Jó, nem nyertük meg a meccset, 0-0 van. Megvoltak a sanszok, meg is lesz, de ne aludjatok be. Ami fontos, nem kérek ebből a középenyításból, soha nem kértem róla, hogy ne add oda, elmegy, ezt megkontrázzák, szarva vagyunk. Kontrollált akció, működik a kontrollált, igaz? Ne okoskodjatok bele, azt csináljuk, amit kértem, jól működik, jó? Baj van belőle. Dani sokat dolgozik, elpattan a zsuga, éles, nem akarunk oda menni, ők is arra koncentrálnak, ott labdát szereznek. Itt ami fontos, Kádi kapja a labdát, igaz? Gyönyörűen kínál. Próbáljuk meg azt megnézni, hogy kapja a labdát, Gyugyi behúzódik, és most ide lesz kimozgó játékos. Piska bemaradsz, hol vagy? Hol vagy? Jó volt, nincs semmi gond. Bejön a Némo, Szala, te mögüled játszik, jó? Oldjátok meg a védekezőben a tolódást, és ő legyen az, aki többet kinyit ide ezekbe a résekbe, maradjál benne a boxban. Jó? Hát, ha úgy van, akkor kijössz, de ő neki meg fog mondani, hogy többet jöjjön ki erre a bal oldalra, jó? Jobb oldalon, ha elmegyik, de jobb oldalon működik a dolog. Jobb oldalon a Fityó fölér, beadja a labdákat, de bal oldalon itt meg volt a szansz, itt hagyják a Kádit. Sokszor egy időben csak be kéne ide tenni, itt az üres terület, hogyha itt be tudunk bújni, akkor már csak az a lényeg, hogy odaérkezzünk. Jó, srácok? Adok-kapokban nem megyek bele, itt a végén belementünk egy ilyen előre, hátra, nem, kiveszem a tempót, nem vagyunk elég gyorsak ahhoz. Megvannak a gyors, nem akarok ilyen adok-kapok. Belementek ebbe a Bundesliga 2-es, oda-vissza, volt 4 ember, nem. Dani, tempót, kiveszed a játékból, mindenki lenyugszik, hogy mondják, lenyugszunk a picsába, és akkor nyugi van, jó? Amúgy minden rendben van, hogy állunk fitness, mindenki bírja? Mert ezt ugyanígy, ha megnyom, én tudom, hogy ez is fárasztó, az ember labdát birtokol, de nekik ez még szarabb volt. Tehát, hogyha most odafigyeltek, és készüljetek föl, ha véletlenül elcsúszunk, gólt kapunk, egyből fogjuk a labdát, oda visszük középre, és akkor is megnyerjük a meccset. De ezt a meccset, ezt nekünk kell megnyerni. Benne volt, nem volt elég agresszíva, hogy mondjam, van ilyen is, hogy agresszív támad, kapu előtt ölök. Azért ölök, hogy a labda bemenjen a kapuba, jó? Egy is elég belőle, 2, akkor mi is nyugodtabban vagyunk. Szabadrugást tudjuk provokálni, 1-2-t nem fújj be, tovább, jó? Vagy gyerünk gyerekek. Arra figyeljetek nagyon, hogyha itt a Kádi mögött van még egy ember, akkor vagy neked, figyeljenek, oda kell lenni. Szabadrugása volt arról? Oldalszkodnak, igen. De általában sorfalban, figyeljünk. Jó. Igen.
Hogy cserélj vele, jó? Akkor cserélj vele, csak kifejelő. Akkor legyen kifejelő, így van. Jó, jó. Nézzük meg, hogy akkor Gersonnak cserélj helyet. Itt volt a Kriska, ilyen a Gers és a Néma. Néma legyen az első. Várjál, te legyél kifejelő. Te legyél itt lesz a Néma. Jó, elviszed az embert. Lemegy a kicsi klubba meg, akkor lehet, hogy neked készítek vissza. Jó? Nem baj. A következő majd megadja. Gyerünk gyerekek! Menjünk? Nyugi van. Fújjál még. Idővel hogy állunk? 8. Semmi fog, jó lesz. Befordulsz. Jönnek a csajok. Mi? Jó lesz. Gyerünk, gyerekek, gyerünk! Gyerekek, 45 perc, nincs több 45 perc, ez az utolsó 45 perc. Gyerekek, Meg kell gyerünk, Sasok, gyerünk! Gyerünk, ördögön! Állottam? Nincs. Kifelé, így van. De most faltolt a görög, úgyhogy most mi jövünk szabadrugással, de a saját térfelünk töltött. Hát ebben a pillanatban kaptuk meg. 5 perc. Hát touch. Ja, touch. Most mi jövünk Tibibe? A falt volt. Most mi jövünk megint? Inkább ez a végjátékban most van több pont. Szabadrugás? Szabi, de hát azért jó távol van. Nem baj az. Szép! Vigyed Zolinak. Na, lőd! Bassz meg! Figyelnek volt ölhetett volna. Mennyi van még? Nézd már meg, Laci, kérdezd már meg kint. Szaladj ki gyorsan. Már most mindjárt 2 perc van. Nálunkra szóljon. Galiotas, Stafinis, Nem. Fortunis. Jó. És ebben a pillanatban lefújja a játékvezető a mérkőzést. Románia vezeti a csoportot 13 ponttal, Írországnak 12 Hősök pontja voltak, van, és na. Magyarország jön a harmadik helyen 8 ponttal. Amennyi gonddal, bajjal küzdöttünk. Tőzsér. Indul Némo. Német kapja meg a labdát, Német kijön a kapus, Német elemeli, és kirúgja a gólvonalról Halszti. Rúghatott volna egy luftot. Jeremenko befelé, 25 méter, nehogy a jobb lábára tegye, oda teszi. Király! Ez parádés lövés, élesen a kapu jobb oldalába. Na de hát, ott kapus van. Gyönyörű. Zsuzsák. Jó beadás, Szalai! Az iskoláját neki. 82. perc. Zsuzsák. Ott nem volt magyar játékos, Stieber lő! Gól! Gól! Most nem a 84. percben, mint Gera, hanem a 82-ben Stieber jobbal! Eltalálta rettenetesen. És megérdemeltük, nem ez volt a legnagyobb helyzetünk. Hű, de eltalálta. 1-0 Magyarország javára. Nálam letelt a 3 perc. A bírónál is! Vége a mérkőzésnek. 3 pont. Győzni jöttünk Finnországba, mondta Dárdai Pál. Győztünk. Királynak volt az a védése, amellyel tartotta az 1 pontot, Stiebernek az a lövése, amellyel hozzátette ez az 1-hez 2-t. Pontot mentettünk egy 82. percben szerzett góllal Romániában, megvertük egy 84. percben szerzett góllal Finnországot, és most megvertük egy 83. percben szerzett góllal Finnországot. Innentől kezdve most szeptember 4-ig elkezdődik, amihez minden magyar, azt hiszem, az elmúlt 30 évben a legjobban ért. A labdarúgásról van szó, a számolgatás. Hogy odaérjünk az első, második, vagy akár a harmadik helyre, amely megint csak legalább pótselejtezőt érne.
Gyerünk gyerekek, Tibi. Igen. Társad dolgák, ne nehezíts meg, hogy várod a paszt, jó? Gyerekek, kerülj, bátorság, nem amúgy beszélni. Gyerünk, sok álljunk össze így gyorsan, jó? Gyerünk, gyere! Jó, gyere, Gersa! Gyerünk, srácok! 30 éve erre várunk, sok saját kezünkben van, semmi teher nincs rajtunk, kimegyünk, élvezzük, nyerjük meg a meccset, gyerünk! Shakir már oda is készítette a sípot, és le is fújja az első játékrészt, amelyben nem született gól, van mit megbeszélni a szünetben, és sok mindent, izgalmat hozhat még a második játékra. Ez a félidőben tehát Észak-Írország, Magyarország 0-0. Gentlemen, what we have spoken for the game, silent, patient, play the ball again. When Richie has the ball, we have no movement in our game. No movement. Nobody wants to take the ball. We are waiting for the goal. But we have a big chance here to get a point. Minimum. But 3 points is possible. Keep the ball in the own row, on the foot, not these high balls. Our striker has no chance. When we have the ball, good movement, all together, movement and keep the ball in the foot. And play the ball in the foot. Gentlemen, brave and strong, brave gentlemen, we can get here something. It's not the best team, it's nothing, only long passes, but we have to take our chance. Keep the ball, very important, all together. Richie, not possible, you have space, go back, Tamas, go back. How can I get the ball if the number 10 is with me? No, he's not with you, no? He's in the middle, go back, more back, take space. Yeah, we have to be a little bit brave. He's not with you. When he somebody attack him, then we have a chance to play the ball again. And when long ball, come on, you are the one, you go to number 10 and you save him. Not that you go, you have yellow card. Okay. Yeah? He has to go and then. Come on. Come. Mivel hogy bírja a padon? Jó. Azért volt csak dühös, mert nem jobbak ezek, csak szaladnak, mint az ökrök. Nagyon jó, mozog első, egy-kettőbe lejátszották. Így nagyon jó lesz. Hamarabb próbáljuk meg ezeket a felhúzásokat. Manipuláljuk, csak passzold rám, én visszaadok. Elindulok. Jön az állam. Rápasszod, hogyha mögötted van, megint visszaadja, megint mozgunk. És megy a játék, megy a labda. A hatos zárjátok ki. Csak az az egy. Úgy támadjátok, 3-2-re simán menni. Hát menjetek föl ketten rájuk, és akkor onnan a 16-os úttól fognak irányni. Zárjátok le a 6-os úttól. A másik kettő az föl. A másik kettő mi rajtok? Mi rajtok 8-oson, zárva meg a másik. Mehetünk kicsit föl. Mehetünk kicsit. We have kick-off, ne, gentlemen? Kick-off. Akkor figyelj, egyből megyünk, jó? Amit beszéltünk, kick-off. Rápasszolod, és én 2 évben. Gázsi, te passzolod nekem, én vissza a Gerzsonnak, a Szala pedig megy. Jó? És egyben ahogy lepasszoltad nekem, már mész is. Gyerünk, gyerekek! Mi kezdünk, gyerekek, ne aludjunk el, gyerünk följebb, megyünk, támadunk le. Gyerünk, Némo. Kifele. Némo, onnan középről, te kifele. Mozogjál kifele. Mögé. Jó? Az lesz a játék. Oda kimegy a szélre, és utána... Gyertek! Gyerünk! Az első meccsen a 75. percben Priskin szerzett vezetés, most a 74-ben vagyunk.
Zsuzsák lövi be a labdát, ez... kicsúszott a kapus kezéből, és megadja! Kicsúszott a labda! Kuzmics a gólszerző! Vezet Magyarország Észak-Írország ellen! Kalmának valahogy meg kéne tartani, így is jó, ha hátulról fölrúgják. Hoppá! Kiállítja! Put the camera fucking away. Eddig jól kezeltük a pontrúgásokat. Csak most még ebben a hátralévő 2,5 percben is jó kell. 5-1 a szögletarány Észak-Írország javára. Steven Davis jön ki. Most nagyon figyelni, Király rendezkedik, hogy ki hova álljon. Davis lövi be, kifelé csavarodik a labda. Elszáll mindenki fölött, ott a lövés, Király! És belövik a fenejébe. Király óriásit védett a rövid oldalon, Lafferty a gólszerző, aki egész meccsen alig csinált valamit. 1-1, 93. perc. Király óriásit védett a rövid oldalnál, de nem tudta megfogni a labdát, Lafferty volt ott, és egyenlít, 1-1. De bosszantó. Jaj. De közel voltunk hozzá. All together. Good fight. Most visszaálltak, bazd meg. Ne gyűjtik, ők Hunter. Nem tudja visszatenni a Torának. És telébe talapált, hogyha jól látom, akkor Bödvarsson lábát, igen, Bödvarsson fekszik le. Az ráteszi hosszabbításban. Ez gól. Lefújja? Nem. Nem fújta le. Nem még. Nem volt. Jó. A 89. percben. 10 emberrel játszva. Törökország lesz a borselejtező nélkül az Európa-bajnokságon. Magyar válogatottnak játszania kell, hogy ott legyen Franciaországban. Nehéz ellenfelek lesznek. Sajnos ez a lehetőség oda veszett. Nem tegnap dőlt el, nem ma az első fél időben, 89. percben. Hát én nem szoktam a magyar balsorsba hinni, de ezek után lehet, hogy átgondolom. Ugyanakkor, ha veszünk egy mély levegőt, akkor szerintem azért érdemes azt látni, hogy ez nekünk egy nagy ajándék lett volna. Tehát, ha ez így sikerül, hogy legjobb harmadikért kijutunk, az egy nagy ajándék lett volna. Nincs ajándék, el kell venni magunknak azt, amit szeretnénk, meg kell nyerni a pótselejtezőt. Hogy aztán az esélyeink ott nagyobbak, mint itt az utolsó 10 percben voltak az izlandiaknak, azt nem tudom. De ez maradt, ugyanakkor tényleg az, hogy ez az egész így forgatókönyvében történt, azt nagyon nehéz lesz még egy ideig megemészteniük szerintem a magyar szurkolóknak.
Dröm Lottning, dere! Oi, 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 Der oi. Norge-Ungarn! Oi, oi, oi! Die ersten 90 Minuten starten heute. Heute legen wir den Grundstein für Frankreich. Heute, hier in diesem Spiel. Dass wir alle Möglichkeiten dann haben, in dem zweiten Spiel das klar zu machen. Azért, hogy a francia ország való kiadással megtegyük a... Sehr gut trainiert in den letzten 10 Tagen. Einige waren ein bisschen kürzer da. Wir haben uns 100% auf den Gegner vorbereitet. Uns kann nichts mehr überraschen. Wir wissen, wie sie kommen. Jetzt müssen wir es umsetzen. Jetzt müssen wir es zeigen. De amit gyakoroltuk, amit megbeszéltünk, azt viszont a pályára... Sind ein bisschen arrogant, ja, haben sich gefreut, dass sie uns gekriegt haben. Und da werden sie weinen, weil sie uns gekriegt haben. Weil dem werden wir zeigen, dass wir Fußball spielen können. Éppen ezért ma meg tudjuk mutatni, hogy mi is tudunk futballozni. Diese beiden Spiele habt ihr euch verdient. Ezt a két mérkőzést Und ganz speziell das heutige. Das heutige. Wir haben eine gute Ausgangsposition. És persze egy nagyon jó kiindulási alapot denke, nicht nur verteidigen, auch nach vorne. Wir brauchen das Tor. Wir müssen ein Tor erzielen. Ne csak védekezzünk, und das ist möglich gegen den Gegner. Gólra. Ja? Okay, gentlemen, start the engine, please. Sultan, come on. Zusammen. Immer zur Ballseite schieben. Haben wir gestern gemacht, vorgestern Training, wir wissen das. Habt ihr lange genug geübt. Könnt ihr lange gyakoroltuk. Ja, 32 Meter, die rennen uns nicht weg. Wir können sie nur einladen, wenn wir Fehler machen. Ne féljünk, nem fog lefogni senkit sem a Hier passiert nichts, wir sind stark genug. Alle zusammen. Leute? Okay. Ne? Dicht machen. Helfen. Sultan entscheidet. Geht Sultan raus, alle gehen raus. Geht er nach links, gehen wir alle nach links. Er ist der entscheidende Mann. Er ist unser Schlüsselspieler. Ő a kulcsjátékosuk. Ha kilép onnan a két belső védőről, hozza magával a védőket. Ha a bal oldalra lép ki és ott alle zusammen in diesen Blöcken. Alle zusammen vor, alle zusammen zurück. Alle zusammen zur Seite, links und rechts. Együtt balra, együtt jobbra. Direkt aufs Tor. Direkt, Ballasch von rechts. Laszlo von links, aufs Tor. Nur ein bisschen abwärts da drin. Nur ein bisschen, da drin. Mint a kapra lőni kélesen, ha elér valaki már gól, ha nem ér fel, akkor is a kapus nem tudja reagálni, az is nagyon veszélyes. Wir machen unser Tor. Wir machen. Mi meg fogjuk rúgni a saját gólt. Wir haben genügend Optionen noch, die wir dann nehmen können. Van elég lehetőség még, amivel meg tudjuk Wir brauchen alle, die hier im Raum sind, brauchen wir. Wir werden uns das schon zur Wehr setzen. 100%. Genießt das Spiel. Spielt Fußball. Die Zuschauer sind hinter uns. Die ganze Nation guckt auf uns. Jeder egész Magyarország mögöttünk áll. soll es genießen von uns. Jeder einzelne Staff, ihr habt es euch verdient. Megérdemeljük. Zeigt es. Megérdemeljük 90 Minuten ezt a mérkőzést, a visszavágót, és azt is, hogy megnyerjük a találkozót. Ja? Optimistisch denken, positiv. Und einer ist von uns gegangen, Marton Fülop. Und ich sage, alle für einen, alle zusammen. Für den Sieg, für den Jungen, der auch Großartiges geleistet hat, genauso wie ihr. Für den Weg nach Frankreich. Alle zusammen. Komm! Gyertek srácok együtt. Sasok, gyerünk! Ezért dolgoztunk egész egy éve, nagyon sok éve, mindenki erre a pillanatra várt. Eddig folyamatosan bátran játszottunk ettől komolyabb stadionokban, komolyabb csapat ellen, és minket senki nem nézhet le, és ezért voltunk, ezért jöttünk el idáig, és gyerünk, mindenki keményen, bátran játszunk, gyerünk! Sasok, utolsó 90 perc előtt állunk, a nehezén már túl vagyunk, de ez is egy kurva nehéz meccs lesz, és ne engedjük, hogy innen ezt a meccset bárki elvehesse tőlünk. Itthon játszunk, nyugodtan, de agresszívan, és legyen meg az a kurva kibaszott állapot!
20 000 néző üdvrivalgása Moraja előtt kivonul a pályára Magyarország és Norvégia labdarúgó válogatottja. A legfontosabb persze most az, hogy elkerüljük a jó beadást, már pedig ott a labda, és Király szenzációs védéssel mutatkozik be a 100. válogatottságán. Sjelbred lövését hárította. Kleinheisler, Szalai, Elek, Német. Elek kéri el a labdát, bal lábbal azt rá is lehet lőni, majd Kleinheisler lő, gól! Gól! Ott van! Az Orioles megszerzi a vezetést! A 26. percben Kleinheisler László góljával vezet Magyarország! Kleinheisler góljával magyar előny! Teljesen egyértelműen szép gól! Bernd Stark és felfedezetje egymás nyakában. Kádár szépen. Priskin felé az indítás, és Priskin gyorsabb, mint ellenfele. Priskin a 16-oson belülre ér. Priskin még. Jönnek ketten is segíteni. Priskin lő! Micsoda gól! Úristen! Priskin Tamás! Hát hogy eltalálta ezt a labdát? És megint egy micsoda megérzés! Szalai helyett nem Nikolics kezd, nem Német kezd, nem Böde kezd, Priskin kezd! Sarkolás Kleinheislernek, és ott van Priskin előtt a labda. Priskin át kell tenni Zsuzsáknak a túloldalra. Priskin vagy onnan belőni. Szöglet. Veszedelmes kontra volt ez. Mintha kintről kanyarodott volna az a labda vissza. Kapufa. Van abban valami megható, hogy a közönség Fülöp Marci kiáltással nyugtázza ezt a kapufát. Azt akarom bátran tovább, ugyanígy gyerekek. Így van, látjátok, párharcban erősek vagytok, lepattannak. Van filtrinkedjük. Korszor lepattannak Ákosról, Ádámról. Ötletet segítesz az Ákosnak, meg a Lacinak. Jó? Akkor lesz ki Ábrecht befele lép. Nézd, figyelj, te indul befelé, és ugye a Kádi nem adja át senkinek. Ugye te eljössz, meg próbálod zárni. Geh mal die Kamera mal da weg jetzt, Mann. Wer ist mit dir? Egy volt volt a műsor. Szóval nem tudtam, mit csinálni. Nem baj. Figyelj! Come on, come on, come on! Come on! Figyelj, megy. Sor! Gyerünk, figyelj! Come on! Jó, csed is lesz. Kommt direkt. Kommt direkt. Okay. Close please the door. Close. Foreign. I know, I saw it. Wegen Doran, Jerry. Then we'll make one change. Marcus go out, Adam come in, Pinta come in. Yeah? Same position. Tactic was good, gentlemen. Take a look to me. We have to change. They change the system, we change the system. 4-4-1-1. Yeah? That's good. Number 5. Yeah? When you are finished, give me a sign. Okay? Close. Bravo. Weiter. Counter-attack. Not all of 3-4 players forward, the others stay. Yeah? Bravo. Keep the ball in the offense. No risk in the defense. Bravo. Looks well. Ugye itt csúszik a pálya a stadionnak ezen a részén. Úgyhogy ne próbáljuk átvenni a labdát és utána kirúgni, hanem ahogy jön a labda, úgy rúgjuk ki. Jó? Mindenki, aki védekezik, hátul. Kell még egy gól, jó? Még egy gól kell. Meglesznek a helyzetet, ugyanígy, fegyelmezetten. Lesz 2-3 pontra. A kapusvéd az már jó. Here, play with your mind. With your head. Thinking, counter-attack. Play on the second goal then. Yeah? Not egoistic. Gentlemen, no egoism. Play the ball. Yeah? For me, thinking. Nagyon jó a védekezés, nagyon jól segíted a másikat. Ha kell, megfogod a kezét, segíted, bíztatod a társadat. És még minimum 50 perc. Come up a little bit up, come up, go a little bit walking, come on. Active, ne? The first 10-15 minutes, gentlemen. No goal! Number 7, Pettersen, come in.
Peterson, the other one was 20, 23. Helland. Helland, the left foot on the last side. Úgy, ahogy eddig, okosan, nagyon jól. Striker. Nagyon jól csinálta, Attila, ne good check. De nehogy nyugiba menjünk ki, gyerekek! Semmi! Null van, gyerekek! Nehogy azt mondjuk, hogy még van, gyerünk! Null van! Nincs semmi meg, nincs semmi! Kényelmesedjünk meg, passzolgassunk ott nyugodtan. És amikor kint a labda, jövünk kifele egyből! Beszélni, Ádi, Ricsi, beszélni! Egyből kint. Koordinálják, visszakazjon a dobpártyája. Kiadálunk kell. Figyelj a másikra, ha nem hallod. Mindig figyelj. Jó? Mindig a tekinteted legyen a társadon. Segíts! És jobbal a lövés! Müllán tenyereli ki. Zsuzsák veri az édes magyar anyaföldet. Óriási szóló volt, és jobb lábbal is rápörkölte. Ma valóban a magyar csapat vezéregyénisége. Lefordul szépen. Böde. Böde még. Hely, ha fölrúgnák, de jó lenne. Nem. Bom. De kap egy sárgát. Az ébredő erő. Azt hiszem labdára ment. Zsuzsák. Böde csúsztat. Gól! Gól! Bekerült a labda a kapuba. Ezt gólnak hívják. 2-0. Eldőlt. Game over. Magyarország az Európa-bajnokságon. Spanyol sporttársunk Velasco Carballo lefújja a mérkőzést! Magyarország-Norvégia 2-1. Összesítésben 2-s győzelemmel, 3-1-es gólkülönbséggel. A magyar labdarúgó válogatott kiharcolja a jövő évi Európa-bajnoki szereplés jogát. Teljesen megérdemelten. Zsuzsák, Tőzsér, Nikolics, Juhász, Kádár, Király, Fiola, Gera, Priskin, Elek, Stieber, Németh, Varga, Lovrencsics, Simon, Szalai, Leandro, Buzmics, Nagy Ádám, Lang, Kalmár, Vancák, Gulácsi, Dibusz, Lipták, Rudolf, Kovács, Böde, Bódi, Simon Ádám, Pintér, Ádám, Forró, Korhut, Korcsmár, Gyurcsó, Balog és Kleinheisler. Ők voltak. Csípőjének a ringását, 100 aranyért nem adná, 100 aranyért nem adná, mert a nézését meg a járását, meg a csípőjének a ringását, 100 aranyért nem adná, 100 aranyért nem adná, mert a nézését meg a járását, meg a csípőjének a ringását, 100 aranyért nem adná. Jaj, de 100